Figyeljetek ide, megdrágult a benzin Romániába, és most a mindenki Romániából kijött a traktorokkal és a nehéz járművekkel. Hát ez durva. Nézzétek meg, mennyi traktor van. Itt vagyunk 20 perce. Ilyesmit ritkán lát. Az a fura, hogy egész Brassó megyéből jöttek. Ez durva. Hátul jön egy Ford Ranger-rel, baszki. Ez aztán sztrájk, tesó! Az igen, mennyien vannak. Ez Románia, tesóim, ez Románia. Nincs más mit csinálni, baszki. Ez már Románia, jobb nem lehet.